Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit, ez itt a Szempillantás Podcast legújabb adása. Tündi és Viki vagyunk, és mára a gyermekneveléssel kapcsolatos témát hoztuk, amit ugye meg is ígértünk nektek néhány héttel ezelőtt. Vendégünk ez alkalommal az édesanyám egy nagyon kedves barátnője lesz, Körmöci Katalin, aki az óvodai nevelés tanítói, tanári pedagógiai kiváló szakértője. Úgy kellemes szórakozást kívánunk! Szia, Kati! Nagyon örülünk, hogy eljöttél hozzánk, és szeretnék is belevágni egyből így a lecsóba. Ugye nekünk nagyon sok információk van anyukáknak arról, hogy hogyan lehet jól nevelni egy gyereket. Tehát ezek az információk ugye ömlenek a tévéből, különböző blogokból, az anyuka, az anyós, mindenki eláraszt minket információkkal, és ez alapján ugye kialakul bennünk egy bizonytalanság, nem tudjuk, hogy tulajdonképpen mit is kövessünk. A játszótereken főleg nagyon kiélezett ez a dolog, hogy az ember látja, hogy mennyiféle, milyen típusú anyuka van. Ugye vannak a bioanyukák, vannak akik nem mondhatok nemet a gyereknek, mert avval belerongyolok a világába. Akkor van, aki nem akarja a tévénézést engedni, valaki igen. Tehát 100 millió fajta anyuka van, és én is mindig ezt tapasztalom, hogy úgy meg vagyok döbbenve, hogy és mindenkinek van egy ilyen nézete, amit így követ görcsösen, holott azért nyilván az ember nincs erről meggyőződve, vagy valóban ez így helyes, nem helyes. És ez is lenne az első kérdésem hozzád, hogy mit gondolsz, hogy tudunk tájékozódni, valami, amit jó, érdemes követni, valami általános igazság, ami segíthet minket így a gyereknevelésben. Szervusztok! Én is örülök, hogy itt vagyok. Nagyon örülök, és két ilyen mosolygós arc mellett beszélhetek. Igen, tényleg nagyon nehéz az anyukáknak, és tudod, pont az a szó lepett meg, és belém vájt, hogy görcsösen ragaszkodnak. Tehát a sokféle, hol így, meg hol úgy, meg hol amúgy, ahogy éppen a szél fúj, ahol éppen hallják. Volt nekem egy tanítványom, aki szuper volt, talán az édesanyját hozzá a gyakorlatra, szuper volt, és ötösre írta a szakdolgozatát a nehezen nevelhető gyerekekből, és így tovább. És aztán utána kiment, mit tudom, 6-7 év múlva találkoztunk, és kikéri a véleményemet, hogy jól teszem-e, hogyha ha megy a gyerek óvodába, mert az apuka nagyon sürgeti a dolgokat, meg hogy adjuk már bölcsödébe, és a gyerek az ellenkezik. Most bocsi, hogy előre gondolkodtam, de ez így volt. És mondom, Andi, ezt honnan szeded, hogy jó a gyereknek az, hogyha 2 éves korában elmegy bölcsödébe? És honnan veszed az, hogyha a gyerek reggel sírtoporzékol, meg rosszul van, meg mahány, meg gyomorgörcse van, akkor az apuka nyomásának kell engedni. Hát azt mondja, megbeszéltük a játszótére. A játszótére. És én tanítottam. És én tudom, hogy mit tanítottam neki, és tényleg szuper volt. Uh-huh. Nem fog magára ismerni, biztos, hogy én ezt így elmondtam, de tényleg így van. Tehát ha egy gyereken látszik az, hogy ő valamit nem nagyon szeretne, hogy valami nagyon pofon csapja, hogy a lelke rá, de látszik a kis pufikáján, arcán, a gesztusain, még a testtartásán is, akkor az biztos, hogy nem jó. Akkor szembe megyünk a gyerekkel. Tehát én azt mondom kedves anyukáknak, hogy olvassák a gyereket. Olvassák arcról, mimikáról, mindenről, és az igazán tájékoztatja őt, hogy mi kell a gyereknek. Én nem azt mondom, hogy ha már egy kialakult toporzékmániás gyerek van, az valamiért olyan már, hogy akkor ez elsőre fog sikerülni. Uh-huh. De ha következetesen születéstől kezdve olvassuk, hogy mire van szüksége, mit szeretne, mire vágyik, majd megőrül, hogy megfogja, nem tudom, a kapcsolót például, akkor nem ráütök, hogy nem szabad vagy valami, hanem megbeszéljük vele. Uh-huh. Tehát, hogy nem az a fontos, hogy a szülőnek legyen igaza minden áron, következetesen, és a gyerek árán, hanem az, hogy úgy igazodjunk hozzá, hogy ő beláthassa azt,
hogy azt miért nem, miért igen. Uh-huh. Tehát, hogy én kimondottan azt érzem, hogy szinte rá se néznek a szülők a gyerekekre. Uh-huh. Tehát ez, gondolom, ezt ti is látjátok, hogy akár elmennek vásárolni, uh-huh. de még az óviba kísérésnél még kézfogás sincs. Utasítgatják őket, és követelnek tőlük, és azonnal meg kell csinálni, pakolj össze. Tehát ez a puska ropogásos utasítás, ezt ettől meg tudok őrülni, uh-huh. hogy, de most őszintén, ha nekünk a férjünk ezt mondaná. Hát persze. Tehát mi is így vagyunk. Tehát miről tájékozódjunk? Minden kölök más. Nincs recept. Az én gyerekem is más. Már a tesókája is más. Két egyforma nincs, de ő tudatja velünk azt, hogy mikor megyünk szembe az ő szükségleteivel, és az miért nem jó neki, uh-huh. és mikor jól esik. Na most, amikor ellenkezik, meg lehet ám tőle kérdezni, hogy miért? Miért gondolod így? Mi az, ami rossz? Miért nem szeretnéd ezt? Én úgy szeretném, de te miért nem szeretnéd? Megmondja. Jó, egy éves korban még nem mondja meg annyira, hát igen. De később igen. Ez a bölcsödébe menetele szerintem nagyon nehéz kérdés. Ugye nem véletlenül szerettük is volna ezt feltenni, hogy mit tehet az ember, vagy hogyan állapítsa meg azt, hogy érette a gyerek arra, hogy bölcsödébe menjen, mert azt gondolom, hogy nagyjából minden gyerek sír, meg nem akar ez menni. A beszoktatás az mindenhol. Hogy ez akkor létezik olyan, hogy sír, és nem akar, de mégsem okoz neki traumát? Vagy az mindenképpen trauma? Vagy betörik. Ez olyan rossz hangzik. Igen. Nagyon rossz szó, de így van. Így van. Na most persze vannak olyan alkalmak, olyan családok, olyan körülmények, környezet. De a gyereknek családi környezet, amikor muszáj anyukának is elmenni dolgozni. Tehát ez megint más tészta. De az, hogy a gyerek mikor érik meg általában az bölcsödére, óvodára, nos, kapaszkodj meg, 4-5 éves korban. Komolyan. Mert most ha abból kiindulunk, hogy a gyerek először a szülőhöz ragaszkodik. Tőle kapja meg előbb az anyától, aztán az apától, családtól, testvéreitől, nagyszülőktől a biztonságot. Biztonság nélkül nem lehet kilépni abból a helyzetből, mert állandó hiányérzete van. És akkor csak bők, neki kellene oda valaki, aki szereti őt, aki megszeretgeti, aki biztonságot ad, és így tovább. Na most ezt addig, míg ki nem tud fordulni a családból, uh-huh. addig ez nem megy. Na most ez a biztos kimenet, ez 4-5 éves kor, uh-huh. addigra már minden gyerek megér. És annak meg nem kell hinni, hogy a gyerek szeret gyerektársaságban lenni. Mert elmegyünk, a szülők elmennek a barátokhoz, ott gyerekekkel vannak, és így, hát milyen jó, eljátszanak, akkor beadjuk a bölcsibe. Nem arról van szó, mert akkor még nincs ott az anyuka. Uh-huh. Tehát nincs akihez, ha gondja van, akkor bizalommal tud fordulni. Uh-huh. Tehát ez egyáltalán nem biztos, hogy aki azt mutatja, amelyik kis gyerek azt mutatja, hogy jó a gyerek közelsége, a más gyerek közelsége, hogy ő ott is marad szívesen. Uh-huh. És akkor nyilván sír. Na most sírás mindig lesz, de azért fel is lehet készíteni, tehát mint a 3 éves korban is fog sírni azért egy kicsit, tudjuk azt, enyém is bőgött, de meg tudtuk beszélni vele, hogy elmegyek dolgozni, akkor jövök uh-huh. haza, stb. Tehát akkor már van annyi esze, logikája, értelme, hogy ezt fel tudja fogni. Jó, mondjuk én még 7 évesen is írtam, mert ugye nekem édesanyja volt az óvónéném, tehát nekem nem történt meg a leszakadás, úgyhogy... Úgyhogy hát...
De túl éltük. És mi a véleményed arról, hogy nagyon sokan szülővel beszélgetek, meg jó magam is azt érzem, hogy nekem mindjárt 2 éves a kislányom, és azt érzem, hogy én otthon igazából nem tudom neki megadni azt a foglalkozást, amit akár egy bölcsödébe megadnak. Tehát ott mindenféle kézművességeket csinálnak, ilyen dalolászás, olyan dalolászás, és én mindig azt érzem, például magam példáján, hogy én nem tudok neki ilyen szintű foglalkozásokat adni, és valahogy olyan értő kezekben érezném, mondjuk egy olyan helyen, ahol tényleg úgy foglalkoznak vele. Erről mi a véleményed? Mert nagyon sok anyuka mondja ezt, csak azért is mondta, nem csak én vagyok egyedül ebben, és azt mondják, ezért adják be bölcsödébe. Hát meg az, hogy ott van a kisfiad is, ugye, aki még kisebb. Igen, nekem most speciális, de hogy az átlag szülő ugye mondja ezt nekem, hogy nem baj, ott legalább speciális, hozzáértő kezek foglalkoznak vele. De tudod, mi kell annak a kisgyereknek addig? Addig a szülő kell, meg a család biztonsága. Nem pedig az, hogy kézműveskedjen. Mert mi azt hisszük, hogy neki az kell. Nem. Békés környezet. Úgy nem illik a gyerekemről beszélni. De nyugodtan. De úgy emlékszem, hogy olyan 2 éves tájt lehetett, hogy ja, először 1 éves volt, amikor megcsináltuk, hogy a szobájába rácsot tettünk, hogy ne tudjon ki. Természetesen feltörtem rácsot, nem, egyszer csak már láttuk, hogy jön ki. Kezdláb jön ki. Akkor nagyon-nagyon-nagyon sokáig, tehát hogy kellett a szülő közel, anya közelsége. Képzeld el, hogy volt úgy, hogy ilyen nyár volt és meleg, és ilyen hosszú köntös volt rajta. Beült a köntös alá a lábam közé, és ott játszott. És ezt tudod, mikor volt? Akkor, amikor én is próbáltam nyomulni, hogy már pedig váljon le. Nem, ezt nem lehet siettetni. Pláne az egyke gyerekeknél, tudod? Meg az első gyereknél, amikor jön a második, és megosztódik a szeretet, akkor ő erőteljesen követeli anyucitól, amit eddig kapott. Nagyon észné kell lenni, hogy ő is megkapja azt a szeretet muníciót, amire neki van szüksége. És általában a második gyereknek nem kell annyi. Hát igen, mert már beszokik bele, hogy nem... Mert már kapom a nővérkét, vagy testvérkétől is, tudod. Tehát, hogy ez másképp. De az első, az először is követeli, ugye, mert ahhoz szokott, utána azért követeli, meg visszafejlődik, meg újra bepisír, meg ilyenek is szoktak lenni, ugye, mert hogy a másikkal törődik az anyuka. Na most ő summázva a gyereknek biztonságra van szüksége. Tehát az a szülő, aki azt mondja, hogy fontosabb az, hogy kézműveskedjen, vagy olyan foglalkozásban legyen része, nem, az a fontos, hogy megkapja azt a bizalmat, amiből ő olyan muníciót tud venni, hogy kilép és kikacsingat, és elkezd érdeklődni mások felé is. Na, akkor megérik. Először még kell, hogy ott legyen az anyuci, vagy a anyás beszoktatás, aztán később már nem. Hát igen, nagyon, nagyon nehéz az a helyzet, amit már ugye említettél, hogy amikor muszáj visszamenni dolgozni. Igen. Tehát, hogy az... Igen, de azt is akkor megint... törik be a gyerek. Igen, akkor betörik a gyerek, igen, akkor vannak a nagy sírások, de meg lehet vele beszélni, meg lehet. Tehát előbb-utóbb összejön neki a kis fejébe, mert azért egy éves, két éves gyereknél ez nagyon nehezen jön össze, hogy ő most miért hagyja őt az anyuka. Csak az nagyon nehéz, én nagyon sok anyukámmal is beszélek, szintén ugye játszótér, egy nagyon jó közeg erre, akiken én azt látom, hogy ő nekik nyűg otthon lenni, mert hiába szereti a gyerekét, de egyszerűen neki ez nem elégíti ki. És én azt gondolom, nem vethetünk erre követ, hiszen mások vagyunk, tehát valaki tudja úgy szeretni talán a gyerekét, hogy mégis azt mondja, hogy de neki vissza kell ahhoz menni dolgozni, hogy ő igazán tudja értékelni, úgymond a gyerekét, tudjon vele játszani és szeretetet adni. És én ilyenkor én mindig is azt mondom magamnak, hogy az talán fontosabb a gyereknek, hogy egy olyan anyuka legyen ott, aki kiegyensúlyozott, mint az, hogy mondjuk egy boldogtalan ott búlva vélelve játszom vele muszájból egész nap. Nem tudom, hogy neked erről mi a véleményed. Az igazság, hogy én nem nagyon tudom felmenteni az ilyen anyukákat, mert hogy azért vállalta. De azért lett. Azért lett.
És most eszembe jutott az, hogy amikor a gyerekem született, akkor én is dolgoztam, sőt, kaptam olyan kedvezményt, hogy egy héten egyszer kellett csak bemennem, otthon dolgoztam, és akkor leadtam a munkákat. És a gyerekkel tudtam lenni. És akkor éppen az anyukám volt vele. Uh-huh. Tehát volt nagymama. Ugye? Nem hetet hét országban volt a nagymama, hanem egy órá utazással. De jött. Uh-huh. Tudod? És ő benne is bízott. Na, szóval ezzel azt szeretném mondani, hogy nem tudom felmenteni, mert hogy azért vállalta, azért kellett a gyerek. Nem a családi pótlékért, ugye? Hanem azért, mert hogy gyereket akartak. És a kiegyensúlyozottság, az, amit így mondtál, hát egy picit félre lehet azért tenni a gyerek érdekébe. Szóval, hogy miért az a kiegyensúlyozottság? Miért nem az, hogy látom, hogy a gyerekem boldog? Mm-hmm. És ez a magatartás, meg ez a szemlélet, mert szerinted összefüggésben van azzal, hogy egy csomó olyat hallani, ugye, hogy sokkal neveletlenebbek most a gyerekek, meg nem tudom, ilyen ingerültebbek, több inger éri őket, tehát hogy az idegrendszerük is nyilván sokkal jobban megvan viselve, de most ezt én nem rossz értelemben mondom, csak vagy valamilyen szinte nyilván rossz értelemben, de hogy ez miért van, hogy tényleg neveletlenebbek most a gyerekek, mint 20-30 évvel ezelőtt, vagy... Hát arra már rájöttek a pszichológusok, hogy a mai gyereket, meg a pedagógusok is rájöttek, csak ki az, aki jobban meg tudja magyarázni, uh-huh. hogy a mai gyerekek azok nem olyanok, mint a 30 évvel ezelőttiek. Hát igen. Más a kedves szülő is, és itt most nem pejoratív étteremben mondtam, hanem a szülő is más környezetben. Másban ő a gyerek is. És az egész világ más, ugye, villódzik körülötte hát minden. Minél többet megadnak neki, vagy nem adnak be meg, vagy vágyik rá, vagy meg eltiltják tőle. Szóval ezek mind benne vannak. Itt most megint az ködlik föl bennem, de erről teljesen, ugye, hogy megint mi az, amire a gyereknek szüksége van? Békés, nyugodt környezet. Lezártuk. Szeretet. Lezártuk. Vajon, ha megkapja, akkor nyilván kiegyensúlyozottabb az a gyerek, mert amire vágyott, megkapta. Amire szüksége volt. Tehát itt ez a szükséglet szó, ez nagyon fontos, mert anélkül nem lép tovább, uh-huh. ha az nem kielégített. Na most, ha tiltva van, ha ideges a kedves szülő, ha eltítják ettől, attól, amattól, ha állandóan nemet kap mindenre, amit csak meg szeretne nézni, csinálni, kipróbálni, akkor ez bizony rosszul hat rá. Egy nagyon jó szó arra, hogy ilyenkor konfliktus érzékenyebbek a gyerekek, ha nem nyugodtak, ha nem kiegyensúlyozottak. Tehát akkor nagyon-nagyon gyorsan egy egész picike kis szikra begyújtja a tüzet, hisztik, hogy a füle minden jöhet. És aztán persze vannak ennek idegrendszeri oka is, de nagyon el lehet szúrni a gyereket. Levegőt vettem, hogy ne más mondjak. Nagyon el lehet szúrni. Van olyan ismerősünk, aki csak azért, mert úgy gondolta, hogy ott mennyivel jobban tudnak foglalkozni vele, meg ugye jött a másik gyerek, már nem nagyon tudott ráfigyelni, na te menjél bölcsödébe, másikat megszülöm. Mikor hazajött a gyerek, akkor mit látott? A másik gyerekkel van. Az a kis béka elveszi az én anyukámat, tudod? Tehát, hogy ezek borzasztó érzések. Na, lényeg az, hogy van az így kialakult konfliktus érzékenység, szembehelyezkedés, aztán ha ez erőteljesen kialakul, akkor már agresszió, meg durvaság is, meg ilyenek is vannak belőle. Minél nagyobb az ellenkezés, annál jobban kitör belőle. De ez velünk felnőttekkel is. Ez ilyen dac, vagy ez? Igen.
Igen. Egyébként dac korszak van. Tudod, ettől függetlenül. Az van, ettől függetlenül, csak nem mindegy, hogy milyen lesz. Nem mindegy, ha milyen lesz. Hogyha állandóan szembehelyezkednek vele, akkor ez nagyon-nagyon-nagyon ki tud alakulni. Szomszédban lakott egy fiatal lány, két gyereke, fiatal hölgy, két gyereke volt. Olyan dacosak voltak, hogy fel kellett pofozni őket, mert már lilák voltak. Képzeld. Tehát ugye úgy be tud pörögni a gyerek. Nem, nem, az agyát ki kell tisztítani. Igen. Mi hallottam, hogy valaki már elájult a hisztibe, tehát olyan is. Igen. De ilyenkor akkor nem a szülő hibája ez, hanem, hanem egyszerűen ez egy normális dolog ez a dac. Mert szerintem mindenki... A dac az normális, de az, hogy mitől válik dacossá a gyerek, és extrémé ez az egész dac helyzet, az már függ a szülőtől. Az már erőteljesen függ, és ez már rajta múlik. Mert abban az időszakban ő van otthon. De ez mikor alakul ki ez a dac korszak? Mert hát már figyelj, már igazából egy éves kortájtól már megmutatkozik. Bontogatják a szárnyaikat. Igen. Aztán három éves korra már időt az lehet. Hát látjuk, mi a bevásárló központokban is látjuk. Leveti magát a gyerek meg hasonlóan. Viszont az mindig számomra nagyon nehéz kérdés, hogy ugye vannak ilyen irányzatok, főleg Amerikában hallottam, de már azért láttam ilyet, hogy ő azt mondja, hogy ő soha nem mond nemet a gyereknek. És számomra ez nagyon durva volt, pont tapasztaltam egy ilyet egy pár héttel ezelőtt, hogy egy oda ment valaki egy kislányhoz, el akarta kérni a kis, nem tudom, mobilját, amivel ment, ilyen kis motorját, és akkor így, nem tudom, így, tehát hogy így nem tudom, annyira durva volt az a szituáció, megmondta, hogy ő nem mondhat gyereknek nemet. Tehát, hogyha ő oda is megüti, akkor sem mondhatja azt neki, hogy nem, mert neki nem szabad azt mondani. És így néztem, ez a bocsos ragaszkodás. Isten, hogy egy ilyen szituációban nem mondhatja azt, hogy nem, és hogy ilyen szituációban hogy tanítod meg bármire is az életbe, hogyha sosem mondhatsz neki nemet. Szóval, hogy ez nekem ijesztő volt, megmondom őszintén, és ők már kettő szülővel is találkoztam, aki ilyen volt, hogy odamat lepofaszta a másikat, és szóval aztán a legközelebb már anyát is. De hát igen. Az óvodában is sok ilyet hallani. Nagyon sok persze, ilyet. Persze, de ugye persze. Ez az egyik. Szóval nem a nemről szól a dolog, hanem az ellenkezésről. Ha kialakult az a viszony a szülők között, hogy meg lehet magyarázni neki, hogy esne neked, hogyha elvenném a játékodat, amikor az a tiéd, adjuk vissza, szomorú lesz. Hát meg lehet ezeket mind magyarázni neki, tudod? És nem az, hogy a nemet... Mikor mondok nemet? Ha ott föntjünk a polc tetején, és akkor lekapom, mint az őrült. Tehát vannak helyzetek, amikor nincs más eszköz, de szó sincs arról, hogy nem szabad nemet mondani. A rendszeres tiltás az a borzasztó. Amikor mindent tiltom. Amikor mindent. Amikor én fölülről eldöntöm azt, hogy mit szabad, mit nem, ahelyett, hogy az ő környezete olyan lenne, ahol a kíváncsiságát kielégíthetné. Hát addig, ameddig nem tudja kezelni a számítógépet, addig az csak egy tárgy. Kész. Nem nyitjuk ki előtte. Igen. Szóval nagyon nehéz ám. Ja, mondtad, hogy szeretnék kapaszkodni, hogy valami olyasmit mondtál, már nem tudom mit, de azt akartam rá válaszolni, hogy olyankor inkább tehát nem tiltani, nem rövid utasítás, nem tiltás, hanem inkább olyat, hogy kérdezzünk. Hogy gondolkodjon. Tehát akkor elgondolkodj, hogy esne neked az? Igen, azt kérdeztem, hogy lehet kezelni ezt igen, a dolgot. Kezelni a helyzetet, és ezek a gyerekek, akiktől ilyenkor kérdeznek, tudod, hogy most ez így jó lesz, vagy hogy csináljuk meg, mi a véleményed hozzá? Tehát a kérdés kultúra az egyébként a mániám. Mániám, igen. Örülök, hogy akkor erre veszünk, amiben a rátapítottunk. Igen, és hogy... Bocsánat. Nyugodtan. Hogy... tehát ha a kérdést teszünk fel, akkor a gyerek válaszolni szeretne rá.
és akkor szedi elő a kis fejéből azokat a képeket, emlékképeket, tapasztalatokat, amit így össze tudna rakni. És akkor vagy összerakja, vagy nem. Vagy megértjük, vagy nem. Akkor tovább kérdezünk. Vagy kisegítjük, hogy vagy azt szeretted volna mondani, hogy... Na most ez nagyon működik az óvodában, óta, hogy csinálják. Én se voltam már mennyire okos, nehogy azt így értek. Hiába volt meg a 3 diplomám, attól függetlenül nekem is ugrált a gyomrom akkor, hogyha olyan helyzet elé kerültem, amit a gyakorlatban nem láttam. Tanultam az óvónéniktől rengeteget, hogy bemegyek egy csoportszobába, és olyan béke van, tudod, ott mindenki mosolyog, odajön. Kati néni, te miért jöttél? És akkor gyere, hozok neked széket, vagy üljél így, tudod, az a kedvesség, ami bennük van. És másért bemegyek, és akkor mindenki pofákat mérzős. Vágnak, veszekednek. Kiabálnak, sőt, volt már olyan, nem egyszer, hogy mosolyogva léptem be, és akkor azt mondja, jó, hogy jöttél, képzeld el, hogy a mit tudom én, kicsoda, üljen meg, olyan meg, rondom. Ezt a gyerek mondta, vagy ezt a gyerek? A gyerek, aha. Tehát, hogy abban a pillanatban panaszkodik, semmi nem jó neki, rosszba van az élettel. Most ezért mondom, és önmagában főképpen, na, tehát ezért mondom azt, hogy ezekben nem nagyon lerakódtak, most írok egy könyvet éppen erről, tehát nagyon lerakódtak bennem, hogy beszéljünk a gyerekekkel ahhoz, hogy békések és nyugodtak legyenek. Lehet, hogy eltértünk a kérdéstől? Nem baj, nagyon szuper, hogy ezt megemlítettem. Tehát, hogy találjunk kérdést hozzá. Nyeljünk egyet, és próbáljunk egyet. Miért gondolod ezt? Mi a véleményed erről? Tehát kezeljük partnernek a gyereket? Igen. Tehát ne úgy lenézzük, hogy ő csak egy gyerek. Igen. Mert mondom, mit csinálsz. Szerintem anyáim korában volt, tehát én nagyon emlékszem erre, hogy nem velem szemben, de hogy akkor ez volt az általános, szerintem nevelési elv picit, hogy nagyon ez a hierarchikus rendszer, hogy akkor tényleg én megmondom neked a tutit, mert én vagyok az anyát, hogy amit szabad Jupiternek, nem szabad a kisökörnek, nekem szabad, nekem, neked nem, hogy felnőttek beszélnek, te ne szólj bele, tehát ilyen nagyon, én legalábbis én mindenhol ezt láttam a környezetemben, és ugye mostani generációnak van az, hogy most ugye a nevelési elvek inkább szerintem pszichológiai szemléletűek, és most már azért próbáljuk partnerként kezelni talán jobban a gyereket, de régen nagyon ez volt. Nem nagyon tudom, hogy te mit tapasztaltál, de szerintem ez nagyon durva volt. Jobb, ha nem mondom, hogy én hogy nevelkedtem, tehát elég nehéz volt rájönnem arra, hogy mikor békés az én lelkem. Mert nem ebben nevelkedtem. Én se, és hogyha belegondoltok, akkor, hogyha én se, akkor most jó, én pedagógus vagyok, meg rájöttem, meg tanultam sok mindent. De ugyanakkor, akkor az én gyerekem is már olyan lenne, ugye? Igen. Tehát ez átszármaztatódik. És akkor utána már ott van, hogy van egy fiatal generáció, amelyik már annyira bizonytalan, mert őt is másképp nevelték. Most nagyon bizonytalan. Most nagyon bizonytalan. És szerintem azért is van ez, hogy annyira inkább jó mindent hadd csinálni a gyereknek, nehogy mert rá vagyunk iskolában, bölcsődében, óvodában. Hát igen, de hogyha ott nem szépen néznek rá, akkor ott kőkövön nem marad. Elviszi még máshova még. Az biztos, hogy a pedagógus lesz a bűnös. Persze, igen. Na most az az igazság, hogy mi se ezt tanultuk meg a főiskolán sem, neki úgy mondjam. Aztán az egyetemen se ezt tanultuk. Igazából sok mindenre inkább rá kellett jönni a gyakorlat során. Olyan érdekes volt, hogy volt egy bemutató, lehet, hogy éppen anyuk HD-knál. Lehet, én is ott voltam. És lehet, hogy én is ott voltam. Hogy... A lány foglalkozott, és mi meg jól elbeszélgettünk, nem nagyon szoktunk, de akkor valahogy jól elbeszélgettünk az óvónénivel, ugye én, mint a főiskoláról kihelyezett, és akkor az óvónéni, aki a gyakorlatvezető volt, ott jó beszélgettünk, és egyszer csak a fura érzésem támad, hogy mintha az ajszint úgy növekedne. Évike, már csak mondtam az óvónéninek, hallgatóztunk egy kicsit, amit végig kellett volna, mondanom se kell. És akkor, és hát a leányka,
az valamit gyurmáztatott a gyerekekkel, már nem emlékszem pontosan, de tedd el a kezed, majd én adom a gyurmát, ülj rendesen, hátra tedd a kezedet, figyeljél rám, most megmutatom, érzed ezt? Hát ezt hogy lehet bírni sokáig? Hát sehogy nem bírta, mondom az Évának, de mennyi időt adom neki, hogy felboruljon a rend? 5 perc után a feje tetején állt minden, de nem tudta megtartani az akkori mindennapos testnevelése, a fején ugráltak a lánynak. Érzékenyebbek voltak ezek a gyerekek, nyilván, mert van, akinek elég magas a tűrés küszöbe. Gyereknek, ugye, hozzá van szokva, vagy csak csodálkodik, hogy ez meg mit akar, de ő náluk nem. Mondom, 5 perc után a feje tetején állt minden. Tehát ki lehet váltani? Nagyon jól. Ami nagyon érdekes egyébként, hogy nekem anyukám pedagógus, tanítónő, és mindig arról számol be nekem, hogy ő, hogy biztos persze ebben a mai kis pszichológiai szemléletű világban is, hogy már úgy próbálják nevelni a gyerekeket, sok igazság van, de hogy nézzük meg a mostani gyerekanyagot, és ő azt mondja, hogy sokkal rosszabbak a gyerekek, mint 10 éve, 20 éve, hogy akkor tényleg csöndesebbek, jobbak, könnyebben kezelhetők, most már jön a szülő, saját anyját elküldi a fenébe, megüti, megrúgja, a szülő nem szól semmit, érte megy, mondja, hogy jó, akkor nem tudom, árunk, akkor pakold össze a cuccod is, menjünk. Azt mondja a gyerek, nem. És erre a szülő azt mondja, hogy jó. És ott áll, és akkor mondja az én anyukám is, hogy egyszerűen nem tudja már, hogy már ő is lassan kifogy az eszköztárakból, mert azt mondta, hogy rettenetes. És ő mindig ezt mondja, hogy ezért nem tudja teljesen elfogadni ezt a mostani nevelési szemléletet, mert hogy nem látja, hogy jobbak lennének a gyerekek ettől. Mert hogy én is azt gondolnám, hogy végre figyelünk a gyerekekre, és nem az van, hogy kussa neve gyerek vagy, hanem végre bevonjuk őt ebbe az egészbe, és mégsem az van, amit én gondolnék, hogy akkor ennek hatására könnyebb velük, jobban lehet, és ez olyan érdekes, nem, hogy ennyire ellentmondásos ez a dolog. Ennek előzményei is vannak, bizonytalan szülők, valamit kialakítottak a gyerekbe, lehet, hogy nem hozzáértő pedagógusok, most itt az akár óvodára is mondhatom, persze, onnan megy az iskolába, ott megint más van, meg még fenyegetve is van talán otthon, hogy majd az iskolába, majd meglátom. De én nem egy ilyet hallottam már. Igen. Ugye? Tehát szegény gyerek örül, hogyha lyuk van benne, mert borzasztó. Borzasztó, hogy mennyire félszeg, szorongó, vagy szembehelyezkedő. Hát két út van. Igen. Vagy szembehelyezkedik, és úgy védi, előre üt, azért, hogy megmutassa magát. Na, ez tehát, hogy az eredmény, amit érez anyukád, az azért van, mert ezek összetevődnek. Most, hogyha visszamegyünk 30 évvel, vagy még többel, attól nem lesz jobb. Ezek a gyerekek akkor is más világban élnek, akkor is bizonytalan az, hogy... Tehát meg kell találni azt a kulcsocskát, ami abba a gyerekbe való. De lehet egyébként, hogy a mikorosztályunkban kellene keresni a probléma kulcsát, mert hogy végül is csak belőlünk fakad az, hogy miért ilyenek a gyerekek. És de akkor mondhatnám én is azt, hogy akkor a mi generációnk meg hibás, hogy titeket így neveltünk. Érted? Hát itt most visszafele igen, nem lehet mutogatni. Igen. Ezért van az, hogy a gyerek érdeke az, hogy szeressék, hogy biztonságban érezze magát. És az ő kulcsa is más, amitől így működik, meg a másik gyerek kulcsa is más. Tehát nem lehet azonos módon se nevelni kettőt. Egyébként a gyerek meg olyan szépen le lehet olvasni, hogy most megtaláltad a kulcsocskámat, vagy nem találtad meg a kulcsocskámat. Nagyon sok türelem kell hozzá szerintem, és ez az, ami a mai generációban ami kevés van. Én mindenhol ezt látom. A rohanó világ miatt sok stressz munkahelyen, stb. Erről mi is nagyon sokat beszéltünk, és én ezt látom, egyszerűen nincs annyi energia már a gyerekekre. Na, most olvastam Vekerdi tanár úrnak a valamelyik előadásának egy részét. Hagyjuk azt a gyereket játszani. Igen. Hát hagyjuk. Hagyjuk már békén a gyereket. Hagyjuk békén. Nem arra kell nevelni, hogy majd mész az iskolába, akkor te már
olyan tulajdonságokkal kell rendelkezned, mint egy iskolásnak. Ha te mész óvodába, akkor már olyan tulajdonságokkal kell rendelkezned, mint egy óvodásnak. Nem, akkor már amikor született, sincs jó helyen. Mert mindig valami után. Elvárásoknak kell megfelelni. Ezt akartam mondani, túl sok elvárás. Legyen már szobatiszta, beszéljen már szépen, mondja az R-betűt. Jó éve színgyereken még nem csinálja, ezt a szomszédé meg már igen. Akkor biztos. Túl sok elvárás. Azért tudjátok, hogy azért én is Piklerem mit olvastam, amikor a fiam megszületett, és akkor 2 éves volt, és hogy még nem szobatiszta. Jaj, hogy akkor ez lemaradt ez a gyerek. Tudod, még sose felejtem el, hogy azt mondja az óvónéni, amikor már, hiszem, 5 éves volt, hogy ez a gyerek megmaradt a gyakorló játék szintjén. Na miért, mit csinál? Azt mondja, hogy ahogy megérkezik az óvodába, rögtön tologatja az autót a szőnyegen. Csak a tologatás, tudod, a tologatás, az adta a biztonságot. De le se esett nekem a tantusz, hogy az én gyerekem már ismeri 5 éves korában a betűket, meg már számol. És úgy elhittem neki, de úgy, hazamegyünk, gyerek leveti magát a szőnyegre, tologatja az autót. És akkor mondom, hát ez a gyerek tényleg retardált. Abba a pillanatban, mert mi, már szülő ilyen? Igen. Abba a pillanatban így visszafordul. De még volt annyi eszem, hogy megkérdezem, mi az az érdekes, amit te ott látsz? Azt mondja, nézd, anyu, forog a kereke. Mindig egy ponton érkezik a földre. Először lefele, és előre megy a keréken a pont. Akkor lefele és hátra. Aztán hátra és fölfele, és utána. Tehát akkor mégse volt annyira lemaradva és ez a gyerek. Utána a sok pontot nézem, az egy vonalt ír be. Kész. És akkor mindig megnyugodtam. És akkor megnyugodtam, hogy a gyerekem nem retarda. De ha nem teszem föl a kérdést, akkor... Akkor azt gondolod. Akkor jó, előbb-utóbb csak rájöttem volna, tudod, amikor már egy 1000 számkörbe oszt ki van szorod meg minden. Tehát csak rájöttem volna, de abban a pillanatban én is elbizonytalanodtam. És ha most belegondolsz, hogy ez 35 év, tehát 35 év után már biztosan tudom mondani, hogy a gyerekről leolvasható az, hogy mire van szüksége. Eltaláltam-e azt a bánásmódot, vagy sem? Ami az ő kulcsocskája. Hú, hát ez nagyon nehéz, és hát... Meg kell próbálnunk így. Ne esetek kétségbe. Egyébként tényleg úgy van, hogy aki szereti a gyerekét, és szakít időt arra, erőteljesen szakít időt arra, hogy amikor otthon van a gyerek, akkor nem az, hogy ott üljön, és közben jaj, mint mennyi dolgom van, de ott ülök, ugye, mert ott kell ülnöm. Nem. Hanem együtt sok minden. Itt vannak a mézes sütemény, sütések, meg egyéb. Minőségi idő. Köszönöm szépen. Meg akartam tapsolni, igen. Igen, én is azon nevelhettem. Igen. Jó, hát akkor ez egy nagyon jó végszó volt, Viki, ez a minőségi idő, mindjárt meg is tapsolunk itt, és hát egyébként biztos, hogy nagyon sok kérdésünk van, lenne még, amit hát majd így végén felkönteni. Itt olvastam az egyik kérdésre, hogy hogyan segítsük elő a gyermekünk fejlődését. Igen, ez egy ilyen általános... Én is általánosan, de nagyon röviden elmondom, a gyerek akkor fejlődik a legjobban, ha jól érzi magát a bőrébe. Megvan úgy szeretve, ahogy kell, bízik a környezetébe, először anyukába és így tovább, és kipróbálhatja magát, tevékenykedhet, ami iránt kíváncsi. Ettől nagyobb fejlődés. Ezért van az, hogy a játék a legfontosabb tevékenysége, mert imád játszani. Köszönöm, hogy itt lehettem. Mi is nagyon szépen köszönjük. Élmény volt. Sziasztok! Sziasztok!